Ilyen közelre próbált. Merre? A lába alatt, ahol már nem így. Jó, nem ugyanarra lőttünk. A táblők volt. Azok tudod melyikek? Amúgy menjünk oda rájuk, mert arra megy a szó. Azok akik izé. Ja, hát akkor legyen az, hogy én mondom. Támadás. Aki ott glide az 60 fehér. Milyen? Oh. 183-at lőttem a gyerekbe. Hogy a faszom kell ezt, hogy lőnek fasz. És ellő. Fasz. Fasz meg rám ugrott valaki. Arra fognak tökélni, és nem tudom honnan. De ha tuti fognak. Ott vannak. Egy nap. Na jó, ott vagyok itt. Hogy az egész lobby amúgy. Pisztalt. Tényleg. Az erdőbe. Most kéne egy repülős.